nagyon-nagyon szerették ezt a gémet, csupa elismerést kapott, mindenhol ódákat zengenek róla, de nem látom a chatet, úgyhogy könnyen lehet, hogy nem megy a stream. Ez ilyenkor mindig lúti, hogy beszélek valakihez, és a YouTube-ban szoktak lenni ilyen problémák, hogy én azt hiszem, hogy élőben vagyok, de nem. De amúgy élőben vagyok, nagyon jó. És a chat is megjött, milyen fasza, látjátok? Én akkor is nyomom a rizsát, ha nem vagyok benne 100%-ig biztos, hogy megy a stream. De megy, mert most már látlak titeket is. Üdv mindenkinek még egyszer, srácok! Szóval ez egy ilyen búvárkodós, halgyűjtős, de közben azt hiszem étteremmenedzselős, egy nagyon összetett független indie játék, a Dave the Diver, minden kritikus imádta, úgyhogy most, hogy megjelent, és nem csak korai hozzáférésben elérhető, mindenféleképpen meg akartam nektek mutatni. Szóval, remélem, hogy tetszeni fog mindannyiótoknak, egyébként Steamen érhető el a játék, 19 euró, szóval tök fasza árban van, úgyhogy ha valakinek megtetszik, akkor hajrá, hajrá! Üdv Szántoró, szia Tünde, György Emese, Henló, szevasztok, szia Anita, Zsuzsmó, cső-cső mindenkinek, srácok, köszi Botond a tagságot, üdvít köztünk, köszi Nixi a 8 hónapot, szevasztok, szevasztok, remélem mindenki csodásan, vidáman, nyári hangulatban, félpucéran élvezi a szabadságot, még az is, aki dolgozik. Az nem, azt attól még lehet félpucéran élvezni a szabadságot, hogy éppen ülsz egy irodába, nem? Dehogy nem, na ugye. Szevasz Gabi, hello, hello. Üdv mindenkinek. Cső Martin, cső. Ez már az, már megy, már pörög. És nagyon remélem, hogy megint egy olyan kis indie játékkal fogunk játszani, ami így a közösség tagjainak fog tetszeni, meg nekem is. Mert amúgy próbáltam minél kevesebbet nézni a játékból, hogy nekem is meglepetés legyen. De remélem, hogy jó lesz. Így van, a zoknikat le lehet venni, de csak azok vehetik le a zokniaikat, akik nem fáznak föl, mert hogyha túl nagyon megy a légkó otthon, akkor azért lehetnek problémák, jó? Úgyhogy óvatosan csak. Köszönöm szépen, Zsanett, a szupercsetet, kellemes napot és jó játékot munkából. Na, Zsanett, hát akkor követheted a szabályokat, amik elhangzottak. Kitartást a melóhoz. Köszi az ötös subgift bombot, vagy mi ez itt, az ajándék tagságokat, Jenny. Köszi szépen a többiek nevében is. No! Srácok, én azt mondom néktek, hogyha felkészültetek, akkor elég itt a kedvességből, a bemutatkozásból, az üdvözlésekből. Nézzük meg, hogy milyen lett a Dave the Diver New Game. Már indul is. Én mondtam, hogy vetkőzzetek. Oda néz, ott van Dávid. Milyen jó lábai vannak. Tiszta a talpa, lefürdött. Hát búvár. Ez az élet. A pixel élet. Na, ott az micsoda. Egy még ilyen rákocskája is van. Na, csörög a telefon. Most indul a biznisz, figyeljél! Hababa! Ott sushit akar enni a naptól barnult ősz fiatalember. Aha, ez Dávidnak tetszik ez. Már fogja is a csomagját, és repül sushizni. Legalábbis gondolom. Dave the Diver. Dávid a búvár. Ott nézd meg, durran a Dr. Pepper a repülőn. Kicsit ilyen Bud Spencer, Terence Hill filmkezdés érzetem van. Igen, koreai fejlesztésű a játék, amúgy azt hiszem. Most már csak így a nevekből eszembe jutott. Mire elkezdődik, lelazulunk. Elhívtak minket halat enni. Repjegyet fizetik. Ez az élet. Nézd meg, cicen a sörike. Már csak egy kis hacsmás babra van szükség. Azt hittem, hogy kívülről szól a hang, de nem, hát a repülő mondták, hogy mindjárt megérkezünk. Oda néz abban a pillanatban. Remélem hidroplán.
Majd a vészinken állítanom kell, mert... Habababababa! Na várjál, van itt ilyen settings menü? Ó, Dave, milyen gyorsan ideértél, mondja nekünk Kobra bácsi. Aha, azt mondtad, hogy siessek, de hát vakáción voltam, tesó. Na, hol a sushi? Ne siessünk annyira, nézd csak körül. Látom, látom, nagyon szép a tenger. Nem az a lényeg, hogy milyen szép a tenger, hanem hogy elképesztő alatta az ökológia. Szóval ez egy elképesztő biznisz lehetőség. Hát ez a Kobra, ez ilyen izé, Kobra tét. Ez ilyen bizniszmen. Jó. Milyen biznisz? Majd azt később megbeszéljük. Te csak búvárkodjál. Innen segítek neked, mennyi? Jó. Prológus. Sushi bár a kék lyuknál. Na várjatok, grafics. Itt ilyen vészing beállítás, az nincsen? És hogyha esetleg full screenre rakom a játékod? Nem tudom, majd meglátjuk. Na, oké, azt mondja nekünk businessman, menjünk búvárkodni. VASD. Dive. Oda néz, ott már megyünk is le. Egy jó seggessel, Dávid, akkor menjél. Ja, töltőképernyő. Amúgy tök jól néz ki ahhoz képest, hogy ilyen pixel játék. Na igen. Kicsit nyújtózkodjunk. Mozogj a jelölt területre. Nyomva tarthatod a shiftet is, hogy gyorsabban menj. De akkor gyorsabban fogy az oxigéned. Oké, oda nézd már, ott búvárkodom is abba a pillanatba. Nem tudom, mi chillingel. Ez chillingel. Nagyon jó. Egy csiga sebességével mozgom. Na, használjuk a fegyverünket. Van egy késem. Aha, használjuk a kést egy kis halon, a bal klikkel. Na gyere ide, hát itt megblaházzuk a halakat. Bám! Várjál már? Hát de, ahogy nem tudom el... Ja, jó, azt mondja, hogy ügyes voltam, de hát egy halat se kaptam el. Na jó, oké, és azt mondja, van egy harpunom is. Hogy hívják a harpunt magyarul? Dárda. De amúgy nem, mert... Na mindegy. Igen? Na, hogy kell használni a harpunt, mondjad? Addig a chat majd lefordítja. Jobb klik, bal klik. Aha. Figyelj ide, bám! Hú, basszus. De hát egy halat se tok... Figyelj, figyelj. Bám! Ott, na, ott is van! Ez az. Megy ez, srácok. Bám! Egy nagyon jó, már két hal meg is van. Bám! Szerencsétlen halak! Szigony, köszönöm, szigony lesz az, igen. Pada, Gábor, Ritz, Bernadett, Bence, köszi a támogatásokat. Anna, neked is köszi a két hónapot. Máté, Kriszó, köszi, köszi. Pingvincsont, köszi a szupercsetet. Na jó, azt mondja, ennyi volt, mehetünk a hajóra. Oké, kedzsetlenül ellőttünk három halat. Oké. Na, most, hogy megtanultad az alapokat, Dávid, beszélnünk kell, mondja Kobra. Szereted a sushit, ugye? Na, hát azért Dávidon látszik, hogy szereti. Aha, na figyelj ide, van egy barátom, aki sushi séf, és elhagyta az üzletet egy időre. Aha. Elképesztően skilles gyerek. Úgyhogy nyitnunk kell egy éttermet. Oké, szóval sushi éttermet akar nyitni, Kobra tét. Oké, mert hogy itt mindenféle halat tudunk ugye, hát pecázni ebben a kék ligban. Ez egy hatalmas biznisz lehetőség. Jó! És csatlakozzak én is a bizniszbe. Hát szegény Dávid nem tudja, mert ő nem tud főzni, meg semmit nem tud, ő csak enni szeret. Elkövetsz benne a net, az ilyen határesettel működik, de ne törődjetek vele. Köszi a tagságokat, Szaki Csabi. Köszi az ajándékokat. Azt mondja, ne aggódjál, Dávid, nem kell tudnod főzni, az étterem készen áll, csak kellenek az alapanyagok. Jó. Elfogadom. Készen állok a sushi étterem nyitásra. Aha. Ma este kellene nyitnia az étteremnek, de nem tudom, hogy készen állnak-e. Jó. Látogassunk el az étterembe, figyeljé. Itt besétálok motorcsónak, go. Sushi. Jó. Dávid a búvár. Finom halakat tud pecázni, és nyitunk itt egy éttermet.
Itt van Bancho, oda néz, Bancho az étterem tulajdonos, az öreg Bancho. Aha. Hát igen, én vagyok a Búvár Dávid. Hello, Bancho. Örülök, hogy megismerhettelek. Szeretem a sushit. Oké. Azt mondja, hogy nem szereted a sushit, teljesen hülye vagy, még nem ettél igazi sushit. A sushi a tenger lelke. Gyakorlatilag a természet anya maga. Jó, szóval ez egy ilyen helyi Gordon Ramsay. Te csak halat kóstoltál, igazi sushit még nem. Jó. Ha valami baj van? Na hát ennyit az étteremről. Kész, nullos. Nullos halt. A földrengés nullozta az éttermet. Eddig jó a biznisz. El kell halasztanunk a nyitást. Minden pénzemet erre költöttem, mondja Kobra. Valahogy be kell gyűjtenünk a pénzt, hogy megjavítsuk. És nyersanyagokra is szükség van. Hát hoztunk három halat. Csak három halat? Az nem lesz elég. Még 7 hal kell. Oké. És este kinyitjuk az éttermet. Jó. Hát mondjuk eléggé le van rombolva az étterem, de kinyitjuk. Azt mondja, a jó kaja majd meggyőzi az embereket, ne törődjé mással. Jó. El kell hoznunk a legminőségibb alapanyagokat az étterembe az esti nyitásra. Oké. Hát akkor el kell menjünk még 7 halat kifogni. Készen állok? Már ott is vagyunk. Ez a Bancho, ez nagyon szeret főzni. Jó. Aha. Bancsót nem láttam ilyen izgatottnak az incidens óta. Incidens? Talán erről ne beszéljünk. Na mindegy, kapjál 7 halat. Oké. Oda nézzetek, ott vannak a küldetések, mínusz 100 pénzünk van. Kell keresni 100 pénzt, hogy megjavítsuk az éttermet, és kell 7 hal, hogy Bancho tudjon főzni. Mehetünk. Dobd a seggest, Dávid. Jó van, de azt még nem tudom, hogy amúgy... hol a levegő, mennyire mélyre mehetek le? Semmit se tudok. Ott is van. Giant Blue Hole. Na várjál, hát akkor azt... Jó, nyugi, nem a kócsert. Ott már durrantottam is. Ez az. Hát csak úgy megyek a halakkal. Jó, ott bal alul írja, hogy hány kilót bírok el. Aha. Gyere vissza, Nemo. Bassza, Várja, megkése, ott mindjárt rászúrok a Nemo-ra. Nyugi, még van 76 oxigénem. De nyugi, nem potétó, csak én itt... Azt senki nem mondta, hogy ebbe a játékba célozni tudni kell. Állj már meg! Na, köszönöm szépen! Szenilla kapta. Ott, na belejöttem, ezek már ilyen extra halak. Nem, azt full telibe találtam. Tökre csal a játék. Nincsenek elég közel. BAM! Szopad kicsit a játék. Nagyon jó a KD-m, ne aggódjatok. Csak még nem tudom felmérni a távolságot. Ez az, megvan a 7 hal. Ugye késsel tényleg nem tudok nekik menni. Hát itt, ott is nagyon jó! Ne, el tudom kapni a késsel is őket, csak sarokba kell szorítanom. Ott is van! Hát lehet itt blaházni, nézd meg, csak taktikusnak kell lenni. Azaz! Hát egy pár extra halat is begyűjtöttem, biztos kellni fog a pénz. Jó. Return to boat. Belejövök a célzásba. Oké. Elkaptam őket, nagyon jó, így gazdagok leszünk. Ha! Ez a kobra, ez érdekes fiú. Na oké.
Elrepült az idő, úgyhogy siessünk vissza a sushi bárba. Vettem főnök. Oda nézzetek, ott vannak a statjaim. Az első merülésem. Milyen mélyre mentem. 12 méterre és 12 halat fogtam. A legnagyobb kapásom a 30 centis szenilla. Jó. Itt vannak a halak. Ott vagy hány húsit kapunk belőle. Nagyon jó. Fejezzük be a napot. Búvárkodni csak nappal és délután fogunk tudni. Aha. Szóval ez is így be lesz osztva, hogy mikor lehet halászni és mikor lehet éttermezni. Jó, amúgy kicsit gondolom ilyen sztárgyúvel is feeling lesz a cucc. Köszönöm szépen. Húha, le vagyok maradva. Tünde, köszönöm szépen a szupercsetet, mindent tudok, abszolút-e. Köszönöm szépen az ötös giftet, Caki Csabi, aranyos vagy, köszi neked. Csoki Péter, üdvít szerény hajlékunkban, és Dark Wolf, neked is köszi a tagságot, srácok. Na, azt mondja Bancsó, hogy mindjárt készen állunk. Mit gondolsz, hova mész? Segítened kell nekem a bárral. Na várja, most szakács is leszek? Micsoda? Kobra azt mondta nekem, hogy valaki segít nekem majd sütni, főzni. Aha. Mármint, hogy nem, ő fogja csinálni a kaját, de minden más nekem kell csinálni. Jó. De nincsen tapasztalatom így étterem, tehát hogy nem tudok semmit. Mindjárt itt vannak a vendégek, nyugi, gyorsan megtanítom. Oké. Na itt az étterem, oda nézzetek. Alapanyagok, 4-es. Itt látod a halakat, meg minden egyebet, szószokat, stb. Igen. Most ennyit kell tudnod. C. Jó, azt mondja menü. Ott a menü. Igen, itt vannak a receptek, amiket el tudunk készíteni, hogy eladjunk. Aha. Azt mondja... Ja, ott várjál, itt a recept. És... Ja, ne, itt... Jézusom, na várjál már. Ki kell alakítani egy étlapot. Aha. Oda raktam a bohóccal, a sushit. Setting ingredients to auto supply make things bit more convenient. Igen. Jó, csak azt tudjuk eladni, ami a menün van. Kifolyunk a nyersanyagokból, akkor valami más kell odarakni. Tovább lehet ízesíteni a különböző elemeket. Jó. Na várjál, még itt hozzátok adni dolgokat? Number added. Hát mennyit adjak hozzá? 2. Ja, itt most akkor fölpakolunk mindent, amit fogtam. Várjál. Ja, ott írja, várjál, a level 1. Ja, ott a pénzt is írja. Egy ilyen rainbow-t is úgy. Aha. Jó. Fölpakoltam a menüt. Nagyon jó. Oké. Na, ez meg zöld teát akar inni. Na, várjál, az italokat is nekem kell ki... Ja, várjál, ott a csávó. Nekem kell tölteni, hogy ne... Ah! Hát ez ilyen minigame! Hát csapos is vagyok! Oké. Okay. Azt mondja, ha jó megitatjuk a vendégeket, többet fizetnek. Oké. Okay. Na most meg már éhes. Hát nézd meg ott, Bancsó, ott... Hogy nyomja? Ha és akkor ott van, hogy mit akar enni. Ide jövök. Fölveszem a kaját. Ja, és akkor, aha. Így lehet sprintelni, a kis Dávid, hogy izzad? De most elment a csávó. Kivittem a kaját, és elment a bizniszben. Jó, szóval tengerparti mindenesek vagyunk. A kaját nem lehet újra felhasználni, úgyhogy ki kell dobni. Hát micsoda pazarlás ez, bazeg. Hát hozzá se nyúlt, nem ette meg a kaját. Hát odaadjuk valaki másnak, nem veszik észre. Hát ez itt Magyarország, ja nem. Uh-huh.
A Bancho sushit soha nem használjuk föl újra, az csak frissen jó. Értem, itt elvek vannak. Q-val ki tudjuk dobni a kaját. Don't forget to press E after filling the menu for the business to begin. Aha. Igen, E to open Bancho sushi. Nyissuk meg! Ott kinyitottunk, srácok, kinyitottunk. Tessék rendel! Csókolom. Itt én vagyok, Dávid, én foglak, ott már készít, Bancho, készítsed. Nem tudok nekik inni adni? Csókolom, nem kér egy italt? Jaj, ott a lila, az már készen van. Ubazd meg, melyik kérte ezt? Te kérted ezt, tessék parancsol. Ott már viszem is, te kapod a kéket, tessék. Úgy is van, kezdi csokom, tessék rendel. De tessék, ott már hozom is. Kezi csókolom, tessék rendel. Ott az inni kér, már töltöm is, csókolom. Úgyhogy? Kicsit keveset töltöttem, nem baj? Hozom a rendelést, ott már valaki mérges. Ott már valaki mindjárt elmegy. Hozom rendelés, ez az, nyugalom, kedveském, hozom rendelés. Ott annak viszem, aki több pénzt fizet, akit megitattunk, neki viszem a rendelését. Úristen, de fáradt közben szegény Dávid. Tessék, jó étvágy, tessék rendel. Ott már viszem a kis gombás salátát, tessék. Ez az, kaptunk borravalót, csokolom, inni parancsol, nem inni senki, ott már egy étel. Ez itt mi ez a... You won't be able to produce food if you run out of wasabi. Ja, hogy a wasabinak mindig lenni kell itt jobb oldalt. Ott lehet wasabit grindolni. Ott csókolom, tessék, jó étvágy. Mindig kell legyen a friss wasabink. Hát ez valami elképesztően egyszerű és nagyszerű ez a videójáték. Jó! Hát ott van. Ennyi, ez volt az első este. Oda, hát egy csomó pénz, 46 pénzt kerestünk, 5 csillag, mindent megcsináltunk, tök jó. Jó. Szóval nappal vadászunk alapanyagra, este meg itt eladunk. És közben van egy ilyen kis sztori. Dávidkának megfájdult a lába, hát nem csodálom, egész nap úszott, itt meg szaladgált a rendelésekkel. Azt mondja Bancho, hogy nem volt rossz az első napnak. Nagyon jó. Toast, ott issza a kis sörét a Dávid. Megünnepli az első munkanapot. Na, mi történik? Ajjaj. Na, itt van, ott elakadt a UPS futár. Elragadta. Akkor ezért nem merülünk éjszakánként. A kis cica elragadta a UPS futár. Második nap. Esik az eső, oda néz. Ja, Eli. Hív minket, Eli. Hello. Igen, én vagyok a búvár. Csokolom. Aha. Azt mondja, egy professzionálisabb emberbe reménykedett. Köszönöm szépen. Mit szeretnél? Eli vagyok, biológiát tanulok a helyi iskolában. És szeretnél egy biológiai tesztet elvégezni a testemen, vagy illetve nem, bocsánat. Anomáliákat vizsgál a környéken a jány. Aha. Ja, akkor neki gyűjteni kell ilyen izét, ilyen tengeri csillagot, meg ilyeneket. De miért hív föl egy random ember, hogy gyűjtsek neki dolgokat? Hát ki a f***om vagy te? Ja, de hogy megjutalmaz minket, oké. Okay. Jó. New content smartphone. Aha, azt mondja, van egy telefonunk, ahol mindenféle contentek meg missziók vannak. Ott a telefon, nézd meg. Weather. Ott az időjárás. Van itt muzsika. Kalendár. To-do list. Gombra main mission, 100 pénz, meg kellenek a cuccok. Igen, jó.
Jó, oké. Hát akkor merülök. Már merülök is. Várj, az N betű az mit jelent? Ja, hogy ott föl tudok hívni bárkit. De jó. Jenő, köszi a 19 hónapod. Oké, mehetünk. És akkor gondolom, majd lehet fejleszteni itt a fegyvereinket a víz alatt, meg ilyeneket. Na, be kell gyűjtenünk, srácok, két ilyen piros füvet, meg tengeri csillagot. És közben nyilván halakat is szanaszét fogok. Bam! Nézd meg, már házhoz jönnek a pofonérak is, halacskák. Hát ez narancssárga, nekem piros tengeri csillag kell. Várja, ezt így meg lehet. Aha, ez fáj, ez szúr. Aha, ezeket nem tudom fölvenni kesztyű nélkül. Szóljatok, ha látjátok, amit föl kell vegyek, mert én nem látom amúgy. Mi az, hogy nem kapta? Ott egy láda. Kard, hülye van! Azt meg kaptam egy kardot. Azt hol, hogyha... Melee weapon. Hát hülye! Hát nagyon jó. Csak félek, hogy lemerülök, azt megfúlok. Nem láttam egy ilyen piros genyót se. Ott az tír bele abba a nagy... Várjál, hát mindjárt összemegy, nem? Ott van! Ő picsába. Na jó, hagyjuk. Azt már narancssárgával írja, ami... Úristen, az mekkora halasz, te! Ja, ezeket többször kell ellőnöm. Ott van, ami kell. Ott nézd meg, le is vágtam. Aha. Jó. Nagyon jó. Még kell egy csillagocska. Találtam ilyen kincset. Oh, az, azt is vett föl. Hát itt milyen jó, hogy kaptam egy kardot, bazeng. Ott bizony, ott gyűjtsd be a... Hát ez már ilyen kritikus mélység. Azt a nagy halat, azt lőjük már telibe azt a... nem látta senki. Én el tudom kapni azt a nagy tök. Ügye! Azt valószínűleg még túl pici vagyok hozzá. Aha, ezt hiába lődözöm. Ja, még egy tengeri csillag. Várja, az ilyen támadó kóbor! Támad a hal! Nem akar béké hagyni, bazeg. Ki fog fogyni, de hát még nincsenek meg a cuccok. Tudok még egyszer merülni? Úristen, hát még most kezd el itt kifejlődni a videójáték. Aha, most már 41 méterre lementem. És ott igen, ott új itemeket szereztem, és egy lagúnás triggerfist is. Ja, ott van a háttérben Bancho. Veszélyesek is tudnak lenni a halak, miért nem viszel le egy fegyvert? Egy fegyvert? Ilyen vagy pisztolyt akar nekem adni a víz alatt? Mi ez a játék? Halló? Dave vagyok, hello Duff. Aha. Duff fog nekünk fegyvereket adni. Igen. Aha. Ő ilyen fegyverkutató. Aha, azt neki kell majd nyersanyagokat hozni, azért volt ott, amit ütöttünk, ilyen kövecske. Jó. Azt mondja, egy kötél kell neki, meg egy vas. Jó. Aha, hogyha kifogyunk lent az oxigénből, akkor csak egy itemet hozhatok föl. Jó. Oké, hát menjünk akkor még egyszer. Kötelet is kell találni, meg scrap iron.
Most akkor el kéne menjek egy kicsit jobbra, nem? Valószínűleg csak mélyen fogunk találni ilyen tengeri csillag. Ilyen, ott egy tengeri csillag. Na jó, most beszpónolta. Ez az. Ott egy vízi csikó vagy, mi az? Most amúgy a kardom tört el? Ilyenkor fogy az oxigénem? Igen, valószínűleg eltört a kardom, azért jött ez a fegyverjavítós cucc. Itt már len körbenéztünk, mondjuk ott volt még láda, meg minden, láttam, hogy írtátok. Ott néz, ja ott van izé, oxigén töltő. De ezt most nem veszem föl. Ez egy fa. De várjál, ott az is ilyen veszélyes, támadó. Szétbaszlak, mármint, hogy... Megfoglak. Nyomod. Escape pod. Ja, itt kritikus mélységbe vagyok. Az mi? Egy ezüstányér. Honnan az anyámból hozzak kötelet? Mondom, ládát kéne találjak. Hát beszipolyoztuk az oxigént. Viszek egy kis kacsime levelet. Ott egy láda. Várjál, támadó kóbor. Meg vagy rakva, öcsi. Sok Banks Lisk. Kezdem azt érezni, hogy túl messzire megyek. Már hogy így távolságban fölöslegesen. Nem látok kötelet. Mélyebbre meg nagyon nem mehetek, mert azt írja kritikál. Gondolom, oda még fejleszteni kell a cuccaimat. Ajax, köszi a tagságot. Amúgy milyen jó a zenéje. Csilles. Egy láda. Underwater scooter. Várjál már. És ezt hogy tudom használni? Better use. Ja, az R betűvel. Nem. Nem az R betűvel. Az R betűvel csak váltom. Ja, C-vel? Nem tudom, hogy csinálom. Ja, Shift! Ah, akkor onnan fogyasztja. Mi a fa... Mivel... bántani akarnak, kegyetlenül meg akarnak enni. Takarodj! Szétsokkollak, bassz meg! Nyugi. Nem tudom, hogy hol kéne kötelet találjak. Valaki esetleg játszott a játékkal, neki mélyen. Várja, ott az kell, az az iron, ugye? De miért nem tudom szétszedni? Egy C-vel tudom... Ja, tabba a fegyvert vár. Várja, de nincs milli fegyverem, ami nem a sok bataránk? Nem engedi szétszedni a követ. Ja, ezt lehet? De ez copper. Ja, várja, túl sok cucc van nálam. Idobom a coppert. Várja, mi lett kiválasztva? Jó, csak az van kiválasztva. Úgy. Nagyon jó. Alex, Levi, köszönöm szépen, srácok.
Látom, hogy megfúlok. Az oxigén. Nyomjad már! Ez az. Nem tudom, honnan kéne kötelet szerezzek. Az mi az ott? Vinegár. Várjál, lelassultam. Dob ki egy fát. A vízből vesszük ki az oxigént. Pontosan ez történik. Föl fogok jutni a felszínre vajon? Ott a kard. Jó, bezártam most magamat ebbe a barlangba. Lehet, hogy készíteni kell azokat a cuccokat. A vízszinket sajnálom, hogy nem lehet megoldani a játékba. Ingém. Valahogy amúgy biztos meg lehet. A beállításoknál nincs semmi. Gondolom Nvidia-ba le kéne korlátozni a képfrissítést, hogy ne röcögjem. Barnabás, Nikoletta, köszi nektek is a tagságokat. Gamer Ghost, köszönöm szépen a szuper chatet. Na, mentünk egy kört. De ahogy nézem, mindig random generált akkor a map. Jó, hát akkor menjünk föl. Mielőtt megfúlok. Most viszont jó sokáig bírtunk menni. Halló! Igen, Eli, neked megtaláltam, amiket kértél. De mi a jutalmam? Ah, kaptunk pénzt, olívaolajat és szójaszósz. Ez az. Szójboly! És megvan a 100 gold, hogy megjavítsuk az éttermet. Nagyon jó. Ez az. Fejezd be a napodat és gyere vissza sushit készíteni, mondta Banjo. Vettem, megyünk is sushizni. Eddig jó. Na, akkor mielőtt kinyitunk, ide figyeljetek, a menüket kell, melyik a legtöbb pénz. Honnan látjátok? A fejemtől? Igen. Ez a legdrágább cucc. Azt mondja, 15, ebből csak egy darab van. Ja, meg itt lehet ízesíteni, nézzétek, itt van a Enhance. Ja, aha. Ja, hogy így tudom fejleszteni, hogy kettes szintű legyen. Oda nézzé, Banjo. Séfmester fölfejlesztette a receptünket kettes szintűre. Nagyon jó, ez az. Nagyon jó. Ez az. Kiváló. Ez az. Kész a menü, srácok. Íme, kész a felhozatal. Nagyon jó. Így. Nyersanyagoknál mi van?
Ja, el lehet adni a nyersanyagokat. Aha. Tehát, hogyha valamit nem akarok, akkor el is lehet adni. Jó. Nyissunk ki, mehet. Itt vagyunk, tessék jönni, hello, foglal hely, rendel, ital, étel, minden finom, tessék rendel. Csókom, jó napot, mit hozhat? Már töltöm is kiskegyednek a zöld genyót, tessék jönni. Ott perfekt, ott tessék jó étvágya, egészségre, sok borra valót tessen adni. Jó napot kívánok, tessék rendel, ön is tessék rendel. Perfekt, így is van, hát nem, azért nem ma kezdtem a csaposságot, tessék rendel. Ott már hozom is a finom ételt, jó étvágyat kívánok. Így is van. Tessék fogyaszt, azaz nagyon finom, már hozom is, kedves uram, jó napot kívánok, tessen várni, friss, tessék fizetni, boldogan, sokat tessék fizetni. Így van, hozom már önnek is, kedves kém uram, jó étvágyat kívánok. Ide jövök egy kicsit, darálok egy kis... Vasszabit darálok, így. Már hozom is itt kedveskének, tessék rendel. Hogy tessék betömni az undorító pofájába azt a sok-sok fölösleges ételt. Ez az, már hozom is önnek a kék kis genyó, Cenilla, finom fincsi ágyon. Ott ön mit akar? Itt le kell tisztítani, nézd, ott már sikálom is az asztalt abban a pillanatban. Fúj, a mocskos, itt hagyott undormányos mindenségüket nem tudnak normálisan étkezni, már le is takarítottam. Csókom, kedveském, hogy van barátjával? Minden esküvő lesz, nagyon jó, fantasztikus. Bár hozom, kedveském. Ú, de szép kalapod van tényleg, mint hogyha ráfostak volna a fejedre. Jó étvágyat kívánok, tessék egészséggel fogyaszt, rendel. Ez az, nagyon jó, egészségetekre, így van. Gyönyörű, fantasztikus nap volt ma is. Így van, hát elképesztő, de a profitunk az egekig megy a profit. 68 forintot kerestünk, nagyon jó. Ez az, mindenkit kiválóan kiszolgáltunk, ez egy jó nap volt. Dől a pénz. Na, ez meg ki a faszom már. Hello? Dr. Bacon. Én vagyok, az Dávid. Aha, így Dr. Bacon. Archeologista Dr. Bacon. A rákembereket kutatja. Aha. Ott mondom, mert a sellő embereket kutatja, a rákembereket, az arieléket. Egy ősi civilizáció, ami a víz alatt élt. Aha. De aztán eltűntek hirtelen. Hát fantasztikus, hogy mik vannak, mi történt velük, ezt kutatja a Dr. Bacon. Na jó. Azt mondja, akkor neki meg ilyen ősi leleteket kell hozni. Jó. My assistant's cryptocurrency investments didn't pan out. Jó. 70 méter körül van a mélyben, ami kell neki. Oké. Jó, van, halászunk neki akkor ősi leleteket. Kobra pedig örül, dől a pénz. A Dávid milyen jó lelkű, mindenkinek segít. Ó, és ha segítünk neki, akkor így fölupgrade-elje a ruhánkat. És akkor mélyebbre tudunk menni. Hát, nézd meg, fölrakja az iDiver appot a telefonunkra. Aha. iDiver, ott lehet fejleszteni a cuccainkat. Aha. Megnyitom a telefont, ott az iDiver. És ott a diving suit fejlesztés. Upgrade. És most már 80 méterig mehetünk. Nagyon jó. Köszönöm szépen. Akkor itt ezt is tudjuk fejleszteni. Nagyon jó. Első fejezet a víz alatti emberek nyomában. Kalkulátor, minigame, minden van itt. Jó, továbbra is kötelet kell találni, meg akkor meg kell találni a víz alatti emberek cuccait. Mehet. Meg hát estére hozni kell a halakat, ugye? Hát a halak mindig kellenek.
Aha, és mindig random generáltam a... Hello, hello alak. Üdvözlet nektek, ott van a scrap. Az lesz az, ugye? Nem, nem tudok ezzel semmit se csinálni. Én nem tudom levágni. Jó, most már azért halat is kéne fogni. Ezekből már kettes kaját tudok csinálni, kellenek a kék halak. Bár még maradt szerintem. Hogy nem kaptam egy erejét, de piros halt. Hogy nem halt? Fejleszteni kéne ezt is. Aztán nem tudtam lekéselni. Ott egy kötél, nagyon jó. Ez kellett a küldetéshez, ott az egy veszélyes sárga hal. Mindjárt jó, megverjük. Kapja! Titán triggerfish. Úrmerik. Nem tudom mi, de azt a... Ja, ezek a támadók! Azzen... Ja, de közben ez basz engem. Na, megblaházzuk őket, akkor úgyis jó. De figyeljétek, hogy láttok-e ősi civilizációs nyomokat, srácok, az nagyon fontos. Ott van egy oxigém. Ez az. Megkaptuk a kis boostert. Ez mi ez? Egy csont. Civilizációs csont. Oxigén. Ott lesz a kő. Ez az. Lidor. Akkor nem ez az. Ami sárgán világít, azt gondolom új cucc. Na már most túl vagyok telítve, basszus. Az a nagy hal, az sokba van. Hát ez a led, ez... sokba kerül és a Subnautikára emlékeztet. Kidobom a Red Lion Fish-t. Még lejjebb kell mennünk, mert 80 méter, vagy mi 70 métert mondott a csávó. Ott az artifact. Nagyon jó. Ajaj. Fölébresztettük Cthulhut. Oké. Akkor menjünk vissza. Kicsit túl vagyok súlyozva, úgyhogy lassan tudok menni amúgy is. Csak barátkozni akart? Aha. Jó van. De még nem találtam Iront. Mindegy, most már kipecáztuk magunkat. Még itt, hogyha fölérek, akkor... még vihetünk a halakból. Rainbow Wrasse. Kimaxoljuk. Ha már lejöttünk, kimaxoljuk. Na nem áll, hogy a kis halakat nem tudom ellőni. Vigyünk a pici pirosból is, biztos finom. Úgy.
Biztos csak barátkozni akart, igen. Hello! Jó, természetesen a főnök Kobra megegyezett, hogy segítünk neki. Pénzért bármit. Jó, leadtuk az ősi rákemberek dolgait, és ott a pénz. Jó. Közben megjavították az éttermet, úgyhogy visszamegyünk megnézni. Most nem merülhettem kétszer. Szép. Hát most nincs szétesve. Aha, és várja, ott ki lehet, tudunk is variálni. Aha. Szóval tudjuk kasztumizálni, hogy hogy nézzen ki az étterem. Áron, Balázs, köszi a feliratkozásokat, srácok. Vagy tagságot, vagy mi ez itt, köszönöm. Azt mondja, valahogy reklámozni kéne a helyet. Social media, app, Kuksta, ott kell reklámozni. Báncsó nem ért egyet. Szerinte az ételt enni kell, élvezni, nem pedig fotózgatni. Milyen igaza van? Na, a Báncsó sushi hashtaggel fölmegyünk a Kukstára. Azt gyűjtjük a followereket. Emeld a Kuksta ratingedet, és akkor több vendég jön. Na. Azt mondja, interior. Ott nézd meg, ott tudjuk variálni, ott ilyen orientális, modern legyen. Nagyon jó. Ilyen modernes lesz. Modernes lesz a interior. Várja, mert a székeket is, ott lehet fejleszteni a székeket is pénzér. Ott ilyen rusztikus legyen, meg hiszen minden van. A világítás, ott lehet venni bonsai-fát dekorációnak, beszám, minden van. Ott ki lehet rakni a fotónkat. Rakjad. Ez nagyon jó, nagyon 10/10. Jó. Oké. Na várjál, hol a Kuksta? Ott a Kuksta applikáció. Na, és követőket kell gyűjteni a Kukstán. Én már be is, ott már be is szívecskéztem. A Báncsó sushit. Mi az a selfie? Jó. Oké. Na nézzük a mai menüt, srácok. Kéne fejleszteni még a receptet, lehet? Menjen. Mik ezek az animációk, vászik? Jó. Ez már mehet is a menüre. Ezt is fejlesszük fel. Nem tudom, érdemes-e. Sok alapanyagban van. Ebből meg csak egy van. Úgy, ez a 4 lesz. És most mi, ki kell nyissak? Vagy hogy kell követőket szerezni? Mert most csak visszajöttünk az étterembe. De hogy így csak este lehet kinyitni. Ott egy cica. Hát csak most láttam, hogy itt mamának hívják a cicát. Most vissza lehet menni még a hajóra, mert nincs este. Úgy.
Akkor még a menüt se kellett volna amúgy beállítani. Vazsat kéne szerezzünk. Kék halakat. Kék hal mestere lesz az étterem. Olyan szenilla fogások lesznek, hogy csak na. Aha, és de naponta változik a map, szóval most ugyanaz szerintem, mint legutóbb. De itt délelőtről délutára nem változik. Vinegár. Ja, mert ugyanott van az oxigén palack is. Kard! Hagyjad. Most követ nem viszek. Nem bírom el. Nagyon nehéz. Itt mit találtunk legutóbb? Ilyen csontod. Hogy fogunk fölérni. Nagy vas keresésbe vagyunk. Hű, bazd meg, de ott mi az a hatalmas krokodilusod, te? Hű, jajajajaj. Au, ott az ilyen szöges volt. Rohadtul nem fogok innen kijutni, de mindegy. Na mit találtam? Mi az életet tölt? Oh boy. Elég húzatos ez a barlang. Áó, de hol az életem? Ezt látni valahol az életemet? Vagy ez csak az oxigénemet csökkenti a sérülő? Baj, mert nincs itt se vas, és meg fog fújni. Hű, bazd meg! Jajajajajajaj! Jó, ott várja, ott van egy ilyen kilépőpont. Escape pod. Azt látom, csak arra a lútra rá. Bazzek, hova visz? Hát vége a sodrásnak! Újjaj, nem jó. Nyugalom! Nyugalom, nem aggód, nem aggód. Jó, tűnjünk innen. Aha. Ez az. Megmenekült a kis Dávid. Na, hát sok minden nem hoztunk, de még mélyebbre merültünk. Menni kell Báncsóhoz. Nincs más, aki dolgozzom. Ha csak nem találunk alkalmazottat. Ott nézd, ott jön egy asszonyság. Egy szigorú tekintetű, az valami kölyálos lesz, tuti. Jó napot! Miss Yoshi! Aha!
populáris kezd lenni a hely a Kukztán. Igen. Aha, ki akarja próbálni az éttermet. Ők ismerik egymást Báncsóval. Azt mondja, hogy Báncsó rosszul kezeli a vendégeket. Arról vitatkoznak, hogy finom-e a cápa. Jó, el kell hoznom egy reef shark fejét és olívaolajat, hogy bebizonyítsa az asszonynak, hogy finom. De ahhoz kelleni fog egy fegyver. Oké. Far to the right, jobbra kell menjünk majd a reef sharkhoz. Jó. Viszont akkor Duff-tól kell szerezni fegyvert, de a fegyverhez meg még mindig kell az iron. Néha különleges vendégek jönnek az étterembe. Aha. És ki kell kutatni a research fülön azokat az új fogásokat, amiket akarnak. Hűte. Várjál már, azt mondja research. Ja, és itt a tüzeket kell gyűjteni, hogy kikutassam a recept. Megtanultuk, hogy hogy kell cápafejet készíteni. Ez az, nagyon jó. Ugye a tüzeket, azokat a sikeres esték után kapjuk. Kikutattuk, nagyon jó. És akkor várja, még tudok módosítani a menün. Auto supply. Ja, hogy itt tudok állítani, hogy ez... És akkor ez itt lesz automatán mindig? Mert csak átnézem, hogy mi van. Ezt beraktuk automatára. Mert a kérdés, hogy mert tudok még rajta fejleszteni? Nem, nincs elég. Ó, elbasztam, amit leveszel a menüről, annak törli a izéjét is. Az volt kiírva, csak hát streamer vagyok, annyit olvasok. Jó, nem baj, van másik kaja a menüre. Akkor nem szabad levenni a menüről. Jó. És akkor mehet. Hát jó, ő cápafejet rendel, de ahhoz még nincsen kajám. Tehát most azt nem tudtam elmenni cápafejér. Kedves egészség! Kedves egészség! De sokan akarnak ma inni, ma valami hétvége van. Hozom az ételt, tessék nyugalomba maradni. Hozom már, hozom étel, finom, tessék, fizet sokat. Nom-nom-nom. Friss, finom, megesz. Jó, amúgy a néni az ott marad a cápa fejjel. Ó, és akkor ott kapjuk a lájkokat a Kukztán, láttátok? Tessék, rendel. Csokolom, tessék, rendel. És már mi a faszt akarsz enni? Már mint hogy hozom. Hozom, tessék, rendel. Ú, 13 Kuksta lájkot kaptunk, nagyon jó. Hát ez egy sima este volt. Nem is visznek a kék halból. Ott a Kuksta rankunk megy fölfelé.
Vagy vittek a kék halból? Ha, itt van Kevin Bacon. Analizálta, amit visszahoztunk neki, és ismeretlen anyagot talált rajta. Ó, és készített egy sárkánygömbkeresőt. Ezzel a radarra le tudjuk követni a következő nyomát az ősi civilizációnak. Jó. Várjál, ott posztolgatnak, ott úgy nagy posztolgatások vannak a Kukstán. Ott, ott, like. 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 Van értelme, hogy végig like van, ott Eli is nyomja a kaját. Ott mindent like-oltunk. Még csak 5 követőm van. Hát akkor minek küldték a lájkokat, ha nem követtek be? Jó. Jó. El kell menjünk cápáért, de kellene ugye a fegyver a cápához. De ahhoz még mindig vasat kell találjak. Ez a nagy gond, tetyáim. Valószínűleg fejleszteni kéne a hátizsák méretemet, mert most már van pénzünk. Egy delfin! Milyen íze lehet? Mármint, hogy szia! Ott mutatni akar valamit a delfinus? Aha. Kövessük a delfint. Hát persze. Közben a radar is mutatja az ősembereken. Jövök, várjál kicsi, várjál! Ott egy kötél, várjál kicsi. Áó, nincs kesztyűm. Milyen aranyos ez a delfin. Hopp, ott várjál kicsi! Ott a vasdarab! Nagyon jó, lesz fegyverünk. Baseballzütő, nagyon jó. Ne kérdezzünk, hogy miért van baseballzütő a víz alatt. Van. A delfin nem fog megharagudni, hogy írtam a halakat? Miért rábasztam a baseballzütővel a halra? Jaj. Jaj, itt nézd meg, itt beszorult a kis barátja. Ne baseball ütőzöm mindjárt. Ez az, kiszabadítottuk. Na, adjál pénzt, vagy... Tudok delfinről beszélni. Ott nézd meg, ott odaadta a petéjét. Na, megcsináltuk a kis delfinnek. Ad mi, mit adott? Ja, egy gyöngyöt adott. Ott van még egy vas. Meg fa. Nagyon jó. Kéne halakat is gyűjteni amúgy. Kemen vissza, hal! Ez az. Berekedés, baseballzütő, bám, bám, bám! A telibe mind a kettőt, nagyon jó. Igen, nagyon hamar elfogyam. Elfogy a helyem. Nem is tudok mit kiszedni nagyon. Valami kegyetlen hal lesz felül.
már olyat verek rád, megborulsz. Mert 13 kiló van nálam. Fölmegyünk a felszínre, mert már szétfúlok. Hoppány, köszi a tagságot! Üdvüdv! Na, megvan a vas. Most elmegyünk fegyverér. Anyó! Hasó! Gyűjj ide! Ja, hogy tényleg fegyvert kapunk. Basic Underwater Rifle. Hasó! Nagyon jó! Ott van Duffnak a weapon shopja, és már craftolod is. Ne. Elkészült az új fegyverünk. Köszönjük, Duff! Hasó! Rukja! Hasó! Aha, és most már ki tudjuk nyitni a fegyvercseszteket a víz alatt. Jó. Hasó! És abból tud készíteni új recepteket. Hú! Jó! Most már tudunk fegyvereket craftolni. Ha elégszer elszerzünk egy fegyvert a víz alatt, akkor megkapjuk a receptjét. Jó. Na, az meg ott ki. Sato. Hello, Sato. Itt lehet Marinkát is gyűjteni. Marinka. Aha, az egy... Ó, oh, az ilyen Pokémon kártya a Marinka. Oké. Okay. Jó, szóval ilyen kártyákat is lehet gyűjteni. Ha elkapok egy halat, akkor kapok egy kártyát. Aha. Jó. Oké, Marinka kártyák. Ha elkapok elég halat, akkor kapok kártyát. Ott vannak a Marinka kártyák, nézd meg. Ott lehet gyűjteni, meg upgrade-elni a kártyákat. Beszarsz. Ott a kis hal típusokból. Jó. És ez a fegyverek, ezek egyszer használatosok vajon, amiket lekraftoltam? Jó, na van fegyverem, úgyhogy elmehetünk a cápáért jobbra. Kész ez a játék amúgy, Jenny. Kész és Jenny egyben. Jó. Ott a fegyverláda, aha. És hogy tudom használni? Ja, ott a fegyverem. Enhanced Harpoon. Na jó, hogy néz ki ez a cápa, amit keresünk? Még megyek jobbra. Itt fölvesszük, ez itt fönn van. Jaj, nem a fegyverrel akartam lelőni a halat, bazd... Jaj. Beleeresztettem egyet a fegyverből a halba. Ups. Kalapács, nagyon jó. Vajon mennyire kell lemenjek a cápához?
Ezt hagyj verjem már meg ezt a nagy halat. Ja, ott vannak töltények is. Ammo box. Aha. Ha így újra is tudunk tölteni. Got him. Azaz. Ott a cápa. Várjál, fegyver. Bam! Bam! Hogy nem találtam el, aló? Bír! Támad! Beef! Kapta! Várja, lehet még belőle vinni. Ez az. Az a gumikalapács zseni. Az ekkor csipol. Ja, azt már nem tudom fölvenni. Ennyit már nem enged. Jó. Karesz kapta. Jók vagyunk. Zsír. To the fish tank. Ott. Bancho örül neki. Menni kell haza. Este vagy itt az étterem. Jó. És akkor most majd új fegyvert kell craftolnom, vagy újra tölt a fegyver vajon? Na várj, de most elment az asszonyság. A cápa fejes. Küldetés még ott van? Igen, hát akkor gondolom majd visszajön. Úgy. Nagyon szeretik ez a... Ja, ez a Reef Sharknak ez a húsa. Így, ez lesz a mai menü. Itthatunk is. Ott már kéri is az asszonyság a cápa fejed. Hozom már a cápa fejed. Ott lett a másik is kért egy cápa fejed. Na, várjál, most meg, na nézzük. Tetszik neki. Jó. Hirks. Bruno szerintem nem akar már itt lenni, úgyhogy segíts neki, mert ne legyen ebből gond. Gyönyörű ének volt, nagyon tetszik neki, ez az. Úgyhogy gyakorlatilag szerelmes lett. Szerelembe esett.
Akkor jöhetsz hozzánk dolgozni. Aha, segít nekünk embereket fölvenni az asszonyság. Hogy ne kelljen egyedül dolgozni. Na ez már tetszik. Ő a recruiter. Ő majd itt föladja a hirdetést, azt jönnek az alkalmazottak. Helyes. Aha, nagyon jó, tudunk fölvenni csecskások, mármint hogy alkalmazottakat. Jó, de most éppen megy a rendelés. Ja, itt lehet föladni hirdetéseket. Aha, szórólapozni elmegyünk. Jelentkezzenek hozzánk, kiváló emberek. És már meghirdettük a pozíciót. És akkor holnap látjuk, hogy... hogy mi van. Ez az. Na várjatok, mert közben itt dolog van. Közben itt cápáznak. Tegény Dave, meg hogy kell szaladgálni. Gyors, gyors, így van, ahogy mondod. 214 lájkot kaptunk. Már csiszolom is a wasabit. Ott az milyen leves? Szia, ott takarítani kell. Most főpörögtünk azért rendesen. Várjál, takarítok, kedveském. Úgy, mit? Mit parancsolsz? Így jéghideg ilyet kérsz, már töltöm is. Úgy, parancsoljál, szíjágászt. Úgy, tessék, kedveském, veszed, viszed. Ott tessék, kedveském, te is. Csináljad, csináljad, Gino, Juno, Bancho. Új, új receptek, elértük a bronzértékelést. Nagyon jó. Ne tessék, itt van, mindenkit kiszolgáltunk. Jó, nagyon jó. Nagyon jó, még reszelek is egy kis wasabit, ez az. Kész. Újabb sikeres este. Hú. Ott már bronzértékelésünk van a kukztán, nézd meg mennyi pénzt hoztunk! Exponenciális profit növekedés van, gyerekek. Kiváló. És még egy hirdetést is feladtunk. Mondjad, Eli, mi vár? Folyamatosan itt zaklatások áldozata vagyok. Na, megint gyűjteni kell neki dolgokat. Jó. Gyűjtök neked kacslót, meg minden jóságot. Jó. Na. Megint jönnek a posztok. Ott megkaptuk a bronzéttermi értékelést. Jó, végig lájkoltam mindenkit. Ez az. Aha, és itt kutatni kell a szilver értékeléshez, meg még több követő kell. Zsír. Itt gyűjtjük a Pokémon halkártyákat. Meg a zenéket is. Jó. Meg egyre több a kontaktunk. Oké. Okay. Jó, követni kéne az ősemberek szignálját, meg kéne fejleszteni. Azt mondja... aha. Cargo box upgrade. Többet tudunk magunkkal vinni. Harpoon gun upgrade. 300-ért pörögjön. Jó. Értenk. Ez az, tovább bírjuk levegővel is. Meg még egy át költsünk pénzt, hát azért van, így. Nagyon jó. Asszal. Na zsá. Most akkor követni fogjuk a ősemberi szignált, a Dragon Radart. A sárkánygömb követőt. 145 méter. Na, ez kellett a jánynak. Most akkor jobb a harpunon.
tudom, hogy jobb be. Gondolom. Messzebbre nem megy. Várjál, van kötél is. De a fegyveremben van töltény, úgyhogy csak akkor kell újat craftolni, ha tönkre megy, vagy valami. Isten, mennyi loot. Nem spóroltam semmit. Ó, oh, egy hálóvető. De add vissza a fegyveremet. Igen, mert az sebez, a hálóvető az csak hálózik. Úgy-úgy. Valentin, köszi a szuper csetet. Köszönöm szépen. Úristen, mennyi oxigénem lett most így. Nem azt a halat akartam elkapni, hanem a kéket. Jó, megtaláltuk a jánynak, ami kellett neki. Bassza meg. Ne már! Na végre. Úgy el tudnak úszni pikpakka halak. Ez a mediterrán parrotfish, ez jó. Attila, köszi neked is a tagságot, köszönöm szépen. Na gyere! Aha, most már ezt be tudtuk gyűjteni egy lövésből, és ezt a nagyot... Tögöljé már el! Hát mennyi HP-ja van ennek, te? Ezt jó meg lehet fejni. Lightning Harpoon tip. Azt ad ide, ezt kaptunk egy upgrade-et a láncsára. Na gyere! Ott, ja, ott rázogatom! De menő! Ott az mennek a sokkolgatások. Édes Istenem, szegény halak. Ammo box. Ja, tele vagyok. Várjatok, egy kicsit túltelítődtem. Amúgy a halakkal vagyok tele. Majd ki tudunk menni, ott egy cápa. A cápát is el kéne vinni. Lehet, hogy már csak a nagyobb halakkal kéne izé vadászni. Úgy is milyen finomságok vannak. Mennyi új ízletes halacska. Ott az verekszik! Add már ide, telelőleg, bazd! Ott, ott azt keressük, nagyon jó. Meg lefröcskölt. Na, ott ősi írások vannak a falon. Ott, ott, ott a ősi nyelven, a Cthulhu suttogások. A pokolba kerülünk, egyetlenül a pokolba kerülünk. Várjál, itt azért még hát le kéne vadászni pár ilyen, ott a tintahal, hát lődözzük már meg egy kicsit. Lehet a harpungánnal kéne. Ott van.
sokkolgatásokba rakjuk, úgy is van. Bassza meg, mert milyen jó ez a sokkolós verzió. Úgy is van. Most már tele vagyok amúgy. Ezt már nem fogom tudni fölvenni. Úristen, na jó, fúlok, menjünk haza. Escape. Ez már az 1.0-as verziója a játéknak. Early Access-ben indul, de már ez a fullos verziója. És mint láthatjátok, amúgy vannak fejezetek, tehát hogy van vége a játéknak, ilyen full story-based amúgy. Dr. Bacon. Jó, talált még egy jelet az ős emberektől, a rák emberektől. Aha, ott bombával be akarjuk robbantani a feliratozott falat. Jó. Jó. A kobra robbantgatni akar, teljesen jó. A drónt kell építenünk hozzá, jó? Szia, Eli, neked is összeszedtem a kacslókat. Echo Water app. Hány appot kapok már? Jó. Jesus Christ. Echo Water. Vagy Watcher. Aha, ja, itt meg az új recept gyűlik a hálóvetőre. Most eléggé vaskos lúttal jöttünk haza. Jó. Ott az Echo Watcher. Aha. Ilyen kutatási pontok vannak, és akkor mindenféle Echo jutalmakat kapunk. Tessék, leadom. Úgy, azt is leadom. A csontokat, amiket szereztünk. Jó. Akkor ezek erre jók. Gyűlnek a kártyáink. De ez már medium depth, ez már közepes mélységű a kis tintahal. Meg itt ez a nagy zöld undormány. Jó, itt meg gyűlik a recept a hálóvetőhöz. Jó. És akkor még délután van, úgyhogy mehetünk még egyszer. A drónhoz meg kompjúterchipet, motort és kameralencsét kell találni. Kösz. De hogy azt honnan, azt nem tudom. Most megint mindenféle szemetet össze kell gyűjtsünk. Na most azért így nagyobbat megyünk már ezekkel a fejlesztésekkel. Most már kis halakat nem viszek amúgy. A nagy vadakra kell rámenni. Ezt mondjuk vihetjük. Bassza meg. Apja! Az anyátokat, blaha! Ha támadnak, vissza kell ütni. Ott meg a tinta halak, abból vihetünk. De akart frecskölni. Csak lefrecsköl. Tartsatok nyitva a szemeteket, hogy látjátok-e valahol a küldetés itemeken. Találtunk üveget. Brí, a kis boosterünk. Show.
az az állat. Várjál, az fájni fog. Ne! Hú, és quick time event! Az mi? Bam! Kapta? Na a fűrész szápából, most olyan menü lesz este a bárba, öcsém. Igen, csak nem tudom, hogy fogok kijutni. Jó van, Dave, menjünk haza. Nézd meg, a kis propelleresünk is alig bírja el a nagy testemet. Még 28 kiló van nálam, úgyhogy 19-et vihetnék. Csapjad neki, öreg! Végül is gyorsabban csökken a méter, mint az oxigén szintem, úgyhogy... Elvileg jók vagyunk. Mindenféle exotikus halak kerülnek ma az asztalra, srácok. Tudom, hogy kifogyok a levegőből. Azt még el kéne vinni a fegyver receptet. Erre fogok rábaszni. Nyugalom, fölérünk. Matematikus vagyok, fölérünk. Elég hamar elkezdem úgy villogni a piros, hogy gáz van. Időbe szól a játék. Úgy. Meg kiosztunk 30 kiló szemetet, mondjuk küldetési itemet nem találtam, de... De jó sok húst az estére. Fűrész fogú, farkú, szájú cápát is. És ott egy jelentkező! Ott Kiyoko jönni akar, vegyük föl! Jöhet! Azt mondja staff. Kiszolgáló kontroll... Várjál. Vegyük föl, ott van Kiyoko. Ajár. Azt mondja cooking, serving, procure, appeal. Leigazolom, leigazoltuk Kiyokót, nézd meg. Nagyon jó. És akkor hova rakjuk? Kiszolgáló részbe, nem a konyhába. Azt mondja, a konyhába rakjuk, gyorsabban főzünk. A kiszolgálóba, akkor gyorsabban szolgálunk ki. Jó. Jó. Amúgy lehet őket tréningelni is, azt mondta. Ha van itt ilyen, hogy tréning, nézd meg. Bézé lehet őket fejleszteni. Na, amúgy adjunk föl egy hirdetést, még jöjjenek. Kimentünk szórólapozni. Így. Jó, akkor majd holnap jön még egy ember. Research. Az új recept megszületik. Azt már láttuk, ezt az animációt. Jó. Hát kétszer nem játssza le. Hú, mennyi finomság. Nagyon jó. Alapanyagokból rengeteg újabb alapanyagunk van. Így. Az ott mi? Igen, a Pokémon gyűjteményünk az bővül. Igen, a fűrész cápával. Mi az a kör-kör-kör? Nem tudom. Fatime, köszönöm szépen a szupercsezet, és Erik, köszi a 3 hónapos tagságot közbe. Attila, Alexandra, üdvüd köztünk, köszönöm szépen. Jó, a menü. Várjatok, mert most itt Jézusom. Ebből van 10, ezt kellene fejleszteni.
Ja, valószínűleg az a razzoli. Szóval igen, az a recruit, hogy keresünk új alkalmazottakat. Azt jelenti az a pörgőforgó. Jó. Ebből van 18, ezt is fejlesszük föl. Meg még egyszer. De ennyit úgy se visznek el. Úgy még egyszer. Nem esznek meg ennyit, úgyhogy érdemes, amiből sok van, fölfejleszteni. És itt veszük állítani, hogy mi alapján rendszerezze őket. Béz. Is. Ja, és most már megnyílt az új menühely, mert ugye bronzok lettünk. Fejlesztem csak azért is, mert lehet. Mind fölfejlesztjük, mert úgyse férnek föl az étlapra. Jó, ezt a kis krémes dolgot tesszük alulra. Jó. Így. Research-et megcsináltuk. Nyithatunk. Most már ott dolgozik a kis asszonyka nekünk, nézd meg, ott áll Dávid mellett az új alkalmazott. Ott már töltök is. Úgy az alkalmazott csinál valamit, vagy csak egyszerűen én leszek gyorsabb. Lehet, hogy letörölgeti az asztalokat. Ja nem, viszi a kaját a jány. Viszi a kaját a jány ezerrel, nagyon jó. Kezd sok vendég lenni amúgy. Akkor én csak töltöm az italt. Azért itt megszaladtak a dolgok. Gyors! Meg itt vaszavizok. Viszem már, hozom. És már azért kezd káoszosabb lenni a dolog. Ja, meg törölgetek inkább. Megoldja a jány. Ez az. Gyors. Neki is kiviszed. Ez az. Vaszabizunk. Zsír. Lehoztuk. Mennyi új követő. És megint dupláztuk a profitot. Ez a játék amúgy jó. Csókolom. Mi az, Miss Yoshi? Igen, azt mondja, több alkalmazottam van, igen, és több alapanyagom, akkor több mindenre kell figyelni. Úgyhogy kaptunk egy management appot. Szeretem ezt a szót, köszönöm.
Management app. És akkor itt vannak az infóink, hogy mennyi pénzt szereztünk, mi fogy a legjobban. Tök jó. Aha. Jó. Kidolgozik a konyhába. Zsír. Nagyon kapjuk a Kukstán a posztokat, mindent belájkolunk, jó marketinges alkalmazottak vagyunk. Jó, Silver is jó lesz, még kellőt követő. Oké. Okay. Van pénzem. Fejleszünk még. Örögjön. Mire spórolja? Ez az. Így. És akkor megyünk tovább, keressük a komputercsipet, a motrot kamerát, mindent. És közben hozzuk a mélységi finomságokat föl. Ahogy kell. Delfin, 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 azonnal segítek, kedves Delfin. Így van, ahogy mondod. Tényleg azt nem is néztem, hogy amúgy például, amit kaptam a delfintől, gyöngyöt, hogy azt valószínűleg lehet, hogy el kéne adni egyébként. Csak nem néztem, hogy hol van az inventorimba, de hogy valószínűleg ezek amúgy másra nem jók, csak eladásra. Na, megint beleragadt a hálóba. Szegény kis jány delfin. Nyugi, intézem. Közben megöltem pár halat, bocsánat. Ja, hogy húzzák, mi időre megy, húzzák ki a kalózok! Mi lőnek rám a kalózok! Engesd el! Ticskú! Engesd el! Ott van ez az, ez, Jézusom, mi volt ez a... Majdnem, hát telejuggattak a kalózok. Milyen aranyos. Igen. De hol aludt, tesó? Hol aludt, tesó? Ó, hát mi egy aranyrögöt adott? Nagyon jó. A delfinek aranya. Mik ki nem derülnek, nem? Nere már, megrakosgatlak te! Adnak ezek itt mindig. Dun, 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 dun. Bam, bam. Ilyen megjuggatom mindjárt azt a sárga genyót. Bam! Bam! Szápát megrakosgatjuk. Ó, aznek persze közben támadnak ezek a kis genyók is. Ellőttem magam picit. Ez sebzi a cápát? Eladod! Üte! De amúgy sebz, tízet sebzett rá. Csak nem talál el.
Azaz. Loot! Előttem. Előttem, tesóm. Jó, na ezt is ki kéne juggatni, ezt a nagyot. Hogy bírja már? Lassan már megint tele vagyunk. Tudnám, miért viszem el a hínárt. Túl kettőt, azt még meg is frecskel! Voltak a feliratok, nem? Verekedés idő. Ez jó volt, Nessai. Apja. Fullozom, nullozom. Megint tele vagyunk. Hát ezek mind jó cuccok, az a baj. Itt van egy escape podunk. Ezeket a chillian izé zenéket. Úristen, ott egy hatalmas, azért azt meg kéne rakni. Zé! Tudok elég gyorsan forogni, hogy kikerüljem a fűrész testét, mert el vagyok hízva. El vagyok dagadva. Meg. Áú! Jó, nyugi, tudom, fullosak vagyunk. Mi az a 45 ezer kiló túlsúly? Nyugi, kiérünk. 47 kiló. Nem aggód. Itt már hívom is a mentőszolgálatot. Amúgy egyébként Dévet jó megdolgoztatjuk. Annyit fitnesztezik egész nap a vízbe meg a konyhába, hogy amúgy a külalakja az... Nem illedelmes, hogy ilyen. Nem illő. Bár lehet, hogy sokat is eszik mellé, hogy szinten tartsa magát. Hát ilyen Bud Spencerben van az öreg Dávid. Teljesen jó az. Férfi test, ahogy kell. Jó... És akkor egyből mehetünk is vissza. Én nem találtam semmit, úgyhogy most a halakat elengedjük. És megpróbálok tényleg a quest itemeket megtalálni. Gyagyásék! Köszi a tagságot. Üdvüdv! Na, Nessali. Fókuszáljál. Quest itemek. Jó, a fegyverládát azért nyitni kell. Triple X. Aha, ez ilyen soti.
Tartsátok nyitva a szemeteket, chat. Hát, ha láttok questitemet. Bassza meg ez zsákutca. Próbáljuk ki a fegyvert. BAM! Kapta. Zsák utca. Most már nem vagyok benne biztos, hogy random generált a map, hanem kicsit olyan, mintha lenne kettő vagy háromféle ilyen kialakítás, és akkor azokat váltogatja. Már megint a cápa. Azért meg kell lőni, a sok hús. Itt megjön a nagy fújódások. A Triple X jobb. Az ilyen non-lethal fegyver volt, amit felvettünk. Ó, bazzeg. Áú! Bassza meg. Nem ár, hát az oxigén ke... Jó, csak meg akartam mutatni, hogy mi van, hogyha halunk. Egy itemet kimenthetünk. Szegény Dávid. Oda se neki semmi baj. Azért visszaúsztunk így is egy kis cápahúsit. Levezetjük a feszültséget szépen. Ah, és jöttek új jelentkezők. Liu és Pai. Fantasztikus. Gyűlnek itt a receptek is a fegyverekre. A kis kutatási pontjaink is gyűlnek. Meg mi van még M betű? Mi van még? Ja, a hasdártra nem mentem rá. Jó. Menjünk sushizni. Igen, haltam. Na, staff. Beadunk valakit a konyhára. Várjál, hol volt ez? De most még nem látom a jelentkezőket. Hogy akik jelentkeztek, azokat nem lehet a konyhára rakni? Ja nem, itt van. Rossz gomb, igen. Ja, nincs elég pénzem rájuk. Ó. Hát ez szomorú. Igen, ezzel nem számoltam. Hogy nincs elég pénz. Na jó. Oda se neki. Csináljunk pénzt. Igazatok van, meg kell nézni, hogy el tudjuk-e adni az aranyrögöt. Vagy rudat. Igazatok van. De az nincs itt.
Itt nincs ilyen piac, vagy valami? Lehet azon később lesz. Nem tudom, hogy hol lehetne eladni. Mert nem látok ilyet. És itt az alapanyagoknál meg csak a kaják vannak. Kalkulátor, az mindig jó. Hát, hogy később nyílik meg ez az eladás cucc. A weapon shopban nem lehet eladni. Jó kérdés. Jó kérdés. Na. Megy a cápa. Megy ez is. Még cápa. Meg ez. Még van egy helyem. Akkor ezeket fejleszthetjük. Úgy. Ez az. Hullas az étlap. Gábor, köszi a tagságot neked is, üdvüdv! Na gyerünk, meló van, gyerekek! Hello, üdvözöllek, hello, mondjad, mit parancsolsz! Jaj, ott inni, már jövök is, töltöm az italát, kedves uram! Kedves egészségére! Góra való, az fixen nagy legyen! Tényleg milyen humoros, hogy aki inni kér, akit leítatunk, az többet fizet a végén. Az elég humoros. Úgy nagyon pörög a menyecske, viszi ki a kajákat rendesen. Várjál, fogyunk a wasabiból. Csináljad anyukám, vegyed, vigyed. Szaladj, Dávid! Aj, takarítani kell. Mennyi anyám, az a cápa fej, érjen ki gyorsan, gyorsan, gyorsan! Gyorsabban sétál amúgy, mint Dávid. Mondjuk ez nem véletlen. Fürgében mozog a konyhába. A jány. Jó, megint mindenki megkapta, és 28 követőnk van, jól láttam, meg lett. Ott is van. Ez az. Most megjött a pénz. A recruitra. Igen, itt átigazolási pénzt kell fizetni a munkavállalóknak. Rank up! Ott megkapjuk, nézd meg az ezüst kitüntetést. Ott valami VIP-k jönnek. Ó, jaj, ők is valami különleges ételt fognak kérni. Ó, jaj, az a kölyál, az a kölyál. Ajjajjaj. Jóvá hagytak, ez az! Nagyon jó, új receptek. Menü slot, plusz egy staff, max wasabi. Nagyon jó. Hát minden van itt. Kéne fejleszteni itt a belső teret is. Mennyi minden megnyílt. Fő lehet lakni ilyen girlandokat. Ott ilyen halat rakják ki.
hogy van-e valami, ami megvan. Ott rakjad ki a szakés üvegeket, nagyon jó. Nagyon jó, kiváló. És akkor most tudok staffot fölvenni? Most van pénz, ott az főzős. Leigazoltam. Meg a másikat is igazoljuk le. Ez az. És akkor ő megy felszolgálni. Ő meg megy a konyhára. Az öreg páj! Nagyon jó. Fullosak vagyunk. Kukszán be kell lájkolni a képeket, amiket készítettek. Nagyon jó. Oké. Okay. Research. Új recept. Oda. Oda néz. Abba a pillanatba kikutatva. Bám! Jobbnál jobb ételek. Ez az. Nébi ellenőrzésen túlestünk, szintet léptünk. E öröm ebódottál. Amúgy, hogyha valaki arra kíváncsi, én azt hallottam, hogy ilyen 30 óra benne van a játékban. Úgyhogy, aki arra kíváncsi, hogy így időügyileg megéri a 20 eurót, ezek alapján eléggé... Na várjatok, itt a storage-em. Hát lehet festeni a hajót, nézd meg! Ottnak is hullámokat lehet rárakni. Itt az inventorim. Nem tudok eladni dolgokat innen. Legalábbis itt nem. Jó. Fejlesztésre szerintem nincs pénzünk. Jó. Hol megyünk be? De engem magával rakadott a gameplay loop, amit ismételgetni kell. A játék menet körforgás, hogy magyarul mondjam. Ott a katana. Fejlődött a fegyverünk. A lapács jobb, nem jó. A katana jobb. És merre menjek? Megyek erre. Soha nem fogom megtalálni azokat a quest itemeket. Cápa barátunk. Hülye szögekbe kell állni mindig. Az meg is közben jön a másik. Na és ellőttem a kis halat. Egész gyorsan halt. Ja, nem tudom, hogy lesz nekem másik területek amúgy. Meg kell nézni, hogy kobránál nem lehet eladni a dolgokat? Ez nem egy rossz ötlet. Hagytam. Az anyádat. Bassza meg! Ah, mi nem adta be a dodzsolást? Baj van, meg fog hal...
halni. Elbasztam. Valahol volt egy escape pod lent, nem? Á, de már azt se fogom tudni becsavarni. Ne már! El kell kerülni, az ott van. Kérlek! Úgy. Jó, hát ez nem volt egy nagy merülés így, mert nem hoztunk föl semmit. Hát még fejleszteni kell a cuccokat. Jó, hát azért pár húsit hoztunk föl. Azt néztem, hogy hát ha ad valami infót arról, hogy merre keressem a dolgokat, de szerintem ott kell lemerülni, ahol próbálok lemenni, csak lehet, hogy nem kéne küzdenem a cápával, meg a fűrészfoggal. Hanem ott még le kell menjünk mélyebbre. Hát az a baj, hogy utánam fognak jönni egy ideig. De majd látjuk. Hát meg na, amúgy fejleszteni kell, nem lehet mindent egyből egy nap megugrani, hogy gyűlik a pénz minden nap az étterembe, aztán jolonyai szvagetti. Amúgy most már ugyanaz a map, úgyhogy butaságot mondtam azzal, hogy random generál. Ez a fegyver, ez ilyen altató. Mondjuk az altató lövedék jó lehet, mert elaltatom, amelyik meg akar enni. Adjál békén! Hogy működik ez? Nem altató, ja, rossz fegyverem voltam. Rohadtul nem aludtál, mennyi kell bele? Aludj már el! Leráztuk. Egy oxigén kapszulát. Vazs. Aha, ide nem tudok még lemenni, túl sötét van, oké. Akkor nem erre kell. Akkor legalább ezt már tudjunk. Túl gyors, ha lesz te, de sok HP-ja van. Haj már, elkönyörgöm. Nézd meg, hogy bírja. Beszarsz.
bír. Szarhatatlan ez a hal. Na végre. És így se bírom. Így de meg kellett rángatni. Van benne husi. Valószínűleg be kell menni valamelyik barlangba. Ja, hát ha a szigony nem jön be, akkor alkalmazzuk az alternatív megoldásokat. Limestone Cave. Ez a hálóvető. Na, itt is a véremet. Nézd meg, az milyen halazott! Van valami. Éj, bazd meg! Áó! Hagyj már békén! Blaha! Ezt elmenekül. Ott volt a cucc, ami kellett. Azek hát szétraknak a medúzák. Jó, itt vannak a quest itemek. Zsír. Megvan minden. És már csak így kéne innen jutni élve. Gyep, ne fújjál! Meg van csinálva, hogy ráfújnak a veszélyre. Viszünk haza egy kis zöldet. Tengeri szöllő. Vissza, inkább ki kéne jönni innen. Mi már rég elment a sodrás? De ez mi ez az effekt? Hagy békén! Jó, ez az. Jó, hát akkor most még kéne egy kis hal. Itt volt valahol a cápa, nem? Kicsit följem. Bám! Ott vannak a tintahalak. Várja, az a kis husi is engem akar. Gyere már, inasba rakom a testedet, te! Barracuda! Cápa, bám. Charge-olgatás. Áó, hogy mi? Megszúrt a farka? Súlyosak vagyunk, de itt mindjárt begyűjtünk minden. Ezt amúgy lehet kapni a medúzának. Aha. Lehet azt is gyűjteni. Van egy escape pod alattam, csak azért vagyok ilyen vagány.
medúzát akarom, hanem azt. Ó, bassza meg. Ne menj el! Ne menj már el, tess! Neki is ilyen 85 000 HP-ja van, szét kell blaházni. Állj már meg! Kérlek, állj már meg! Már 85 000 lyukat ütöttem a testeden, állj már meg! Köszönöm. Úgy. Húzs. Na, akkor kész a küldetés. Lelépni. Kiváló megoldás. Ma is nagy buli lesz. Most már tele vagyunk alkalmazottakkal is. És elkészülhet a drón. Jó, 500 pénz. Szójaszósz. Tudunk most már altató lövedékes fegyvert is gyártani. 9 percet voltunk a mélyben. Egyre jobb. Na, fejezzük be dolgainkat, és... Na, csak ilyen random tippeket ad Kobra. Ja, most már hasdártot is tudunk csinálni. És bővül a hal, de mennyi hal van amúgy? Beszarsz. Mondjuk egy búvárjátékban legyen is. Kobra shopot ne feledd az eladható cuccok miatt. De mi az a Kobra shop, Veldurf? Mire gondolsz? Én nem felejtek semmit, csak nem tudom, mire gondolsz. Segíts nekem. Nem tudom, hol lehet eladni a cuccokat. Ezt nyomozom. Fogalmam se nincsen. A játék írta a Gold Barnál. Ja, hogy ott írt, hogy a Kobra shopba tudom eladni, de hát nem volt Kobra shop, gondolom az majd itt megnyílik, még van két lokkolt applikáció. És szerintem majd utána elkezd bizniszelni. Na. Menük. Fejlesztünk. Ezzel elmegy az összes, hogyha fölfejlesztem, ezt fölfejlesztjük. Nem, most nem nézzük meg. Jó. Ezt is fejlesztjük. Ez az. Fejlesztjük fel ezt is, aztán a legközebb többet hozok. Úgy. Azért már nem tudunk annyit fejleszteni, de van mindenből az asztalra, az a lényeg. Jó? Alkalmazottakat beállítottam, research nincs, mehet. Na már hárman vagyunk amúgy, úgyhogy... jó napot! Töltök. Én már csak italokat osztok, és elbeszélgetek az élet nagy dolgairól velük. Isten, nézd meg, milyen tökéletes öntés volt. Csókolom, jó napot. Bazzeg, ott a másiknak nem töltöttem időbe. Na, az ott mérges lesz. Viszem a cápa fejet, csókolom. Úristen. Eléggé tömeg van. Csak az italokra kell akkor figyelni. Meg a takarításra. Mondjuk néha belefér, hogy egyet-egyet kiviszek. Milyen pörgő egy étterem lett ez. Ott valaki szomjas, Dávidkám! A
Takarítsál, takaríts! Emlékeztek, amikor még itt egyedül szaladgáltam? Most meg már ilyen kifinomult nagy étterem lettünk. Pörög! Dave the Bartender! Gyűlnek a követők, azt nézd meg a profitot, az mindig egyszerűen... Igen, 4,8 lett, mert valakinek nem adtam italt. Azért már ezresével dől a pénz. Na, Dr. Bacon. Már megint a rák emberek. Rák népség. Igen, ugye bombát akarunk készíteni. És a kinyitott a Cobra Shop. Most már üzemel a drón, és üzemel a Cobra Shop. És el tudja hozni az itemeket. Cobra Shop. És akkor itt lehet venni cuccokat, és itt lehet eladni. És kaptunk egy kamerát. Milyen aranyos. Azt mondja fón. Várja, a Kukztán be kell lájkolni az új taggeket. Most már Gold, Platinum, Diamond, 4 szint van. Ja, és ott a shop felirat. Miért? Ja, weapon shop? Ja, csak azt mutatta az új fegyvert. Na, itt azt mondja shop. Aha, és akkor itt lehet eladni. Gold bar. A gyöngy. Ezek meg kellhetnek gyűjtésre. Holding something. Hát a többi az lehet, hogy kell valamire. Oxygen tank expansion. One time use. Ja, az ilyen egyszer használatos cuccok, meg a júzolós itemek. Tehát itt lehet megvenni tőle a kis pörgőforgó szubnautikás gyorsítót, meg oxigén kapszulát, meg ilyen ideiglenes egyszer merülős buffokat. Tök jó. Oké. Okay. Na. Srácok. Idáig jutottunk így a kis Dave the Diver bemutatónkkal. Tök jó volt. Rohadt jó ez a játék. Sáve gáme, ezt mentsd el nekem. Mondjuk egy jó Steam Deckre? Vagy nem tudom, hogy van-e Switchre a játék amúgy, vagy konzolokra. De ha nem, akkor kéne. Hogy tetszett nektek? Nekem amúgy nagyon tetszik. Szóval ez a... Tudjátok, tipikusan az a játék, amiben van egy ötlet, van egy rövid gameplay, loop, ami ismétlődik, de folyamatosak a fejlesztések. 2023-ban jön Switchre, írja Connor. Szerintem rohadt jó. És akkor az egészben van story is, tehát hogy így vannak main küldetések, és akkor így haladsz előre szépen. Tök jó. Szerintem, mert haláli viccesek ezek az animációk amúgy. Egy jó kis light játék, és mondom 20 euróért, az még az indie játékok között is az olcsóbbi kategória a 20 euró, úgyhogy én nagyon ajánlom nektek, hashtag, ez még mindig nem szponzorált, meg semmi ilyen, de én ajánlom, szerintem ez a fasza ez a játék, úgyhogy, ja, köszönöm szépen mindenkinek, hogy velem tartottatok, Connor, neked is köszi a tagságot itt a végén, meg mindenkinek a velem tartást és a figyelmet, holnap forma egyezünk a Twitch-en délután, az lesz most az utolsó stream egy darabig, úgyhogy gyertek holnap délután, és mindenkinek kellemes további napot, meg estét. Nagyon örülök, hogy megnéztük ezt a játékot, majd az aputestben még jól beszélgetünk róla, meg ajánlgatjuk, mert szerintem nagyon király. Srácok, ezzel zárva így a mai pergést, a mai streameket, jó pihenés mindannyiótoknak, és még egyszer köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Szevasztok, srácok!